A Szabadtériről a múzeumfaluba, majd a felújítás elől a Görög udvarban és az ottani felújítás miatt most ismét visszatér a Sóstói múzeumfaluba a Mandala Dalszínház. A nyitányról, az indító saját darabról beszélt elsőként a Mandala igazgatója. Egy jól bevált, sokszor játszott Rékuni vígjátékkal, Család ellen nincs orvosság címmel, amelyet Besánczy Árpád Jászai díjas művész rendezett, és évek óta játszunk, és lesznek egyébként még az összeállításban mandalás előadások, és a tavaly bemutatott Szabin-nők elrablása című produkció, melyben Mikó István Jászai díjas érdemes és kiváló művész a főszereplő, és egyben a rendezője is a darabnak, illetve most június 5-én mutattuk be Hiszek egy hazában címmel azt a zenés történelmi gálaestet, amellyel a Nemzeti Összetartozás napjára emlékeztünk, és a trianoni eseményekre. Ez az előadás is tervbe van véve augusztus 16-án a programban. A darab vendége Varga Miklós, de mellette számos sztár és számos társulat is érkezik Nyíregyházára. Bereczky Zoltán érkezik hozzánk egy egyszemélyes produkcióval, egy egyszemélyes darabbal. Kossuth díjasok is vannak a programban, Rudolf Péter, a Vígszínház igazgatója, Kálói Mortár Péterrel és Nagy Kálóci Eszterrel egy a Beugróhoz hasonló improvizatív este jönnek hozzánk, amely a szerelem témaköré íródott és játszódik, ez a Szerelmes rögtönzések címet viseli, és Kövek a zsebben címmel egy másik produkció is lesz, amelyet Rudolf Péter és Kálói Molnár Péter adnak elő. Ez egy legendás előadás, évek óta megy. A folytatásban lesz nagy operetta, a Cigány szerelem Kálai Borival és Teremi Trixivel. Lesz zenés vígjáték a Nem élhetek muzsika szó nélkül Mikó Istvánnal és Vándor Évával, illetve Majdnem valaki címmel Udvaros Dorottya koncertje is elérkezik hozzánk a Rutka Róbert vezette zenekarral. Épült itt egy lelátó, épült egy olyan faluközpont, ami már világítással, vagy meg van világítva, amelynek járható, főleg magas sarkú cipőben is járható útjai vannak, tehát a színház szerető közönség, főleg a hölgyek már nem sötétben fognak botorkálni, és nem a füvön, vagy éppen a sáros, vagy nem sáros utakon. Én nagyon örülök neki, hogy visszajöttek, mert ezáltal egyrészt folytatunk egy hagyományt, másrészt pedig a lelátónak is lesz egy olyan funkciója, amelyet az ő technikai eszközeikkel kibővítve élvezetessé lehet tenni. Július 21-e és augusztus 27-e között a helyszín tehát az úgynevezett teraszos lelátó, mely most a felújítás idején készült a Skanzenben. A várható 6-800 vendég kényelmesen elfér majd a stabil és a mobil helyeken. A Mandala előadások kezdési ideje 8:30. A Dalszínház 2 félnyarat egynek tekinti, így jövőre lesz a Mandala 30 éves jubileumi esztendeje.